Első fejezet. Ki nem hallott Budavárának egykori nagyszerűségéről? S a régi dicsőségünk ezen emlékét most látjuk, kinek szívét nem tölti fájdalom? Abból, mit ehon legnagyobb férfia épített, s mi a magyart szebb korára emlékeztetné, örökségül lánt még csak romok sem maradtak. Ha Mátyás palotája düledékekben ott állna régi helyén, nehéz csaták és még nehezebb századok nyomát hordva omladozó falain, de úgy, mint azt a nagy férfiú építé, ha a hallgató falak egykori nagyságunk kísértete gyanánt néznének le a szép folyóra, mely egykor dicsőségüket tükrözé vissza, rónaságunkról föltekintve legalább sírhatnánk. Nekünk a múltból nem jutott még annyi sem. Szétrombolt, de nagyszerű emlékek helyett előttünk egész mindennapiasságában egy kisváros áll, s ha rosszul kövezett utcákon s piacokon az elavult s nem régi házak között körüljárunk, hazafiságunk egész lelkesedése szükséges, hogy elhiggyük mindazt, mit Mátyás dicső városáról hallánk. Ritkán győz a dicső, ha a hasznossal összeütközésbe jő. S így történt, hogy mi a régi Budából, a törökök másfél százados elfoglalása, és annyi visszavert ostrom után romokban megmaradt, új házak építésére használtatott anyagul, míg az egészből csak itt-ott egy darab várfal, vagy a házkapuk alatt egyes gótfaragású kőtöredékek maradtak fenn, s egy véletlenül fenntartott rajz, s néhány régi író leírásához kell folyamodnunk annak bebizonyítására, hogy múltunk jelen szomorú helyzetünknél szebb vala. És mégis, Ulászló kormányának utolsó éveiben, e történet kezdetén, Budánk az akkori világ szebb városai közé tartozott. Nem valamelyik szembetűnő a változás, mely Mátyás halála óta hazánk minden viszonyaiban történt, s ki 1514-ben idejött, egy hatalmas nép fővárosában képzelheté magát. Az élénkség, melyel a pápa, Velence, sőt, 12. Lajos francia király is kereste Magyarország szövetségét mutatja, hogy a külföld Mátyás által a magyar névnek tiszteletére szoktatva, még gyenge utódja alatt is a keresztény világ vétfalát látta nemzetünkben. Az idegen Budának még éppen álló palotái előtt nem gyanítá az általános romladást, melyre akkor e város körében legfőlebb az emlékeztette a szemlélőt, hogy Mátyás halála óta haladás többé nem vala észrevehető, hogy hatalmas tölgyként, mely nagyságának tetőpontjára ért, e nemzet megállt kifejlődésében, mi a nemzetekben, mint fánál, csak romlás kezdete, és hogy itt, hol minden kő Mátyásról szólt, nyomorultnak kell lenni azon jelennek, mely a múlt emlékei alatt így egészen eltűnhetett. Kinek figyelmét azonban csak a dolgok külszíne foglalá el, az a budai várban az akkori világ egyik legszebb palotái előtt látta magát, mely ha Urzinus Véliuszt már elhagyott, sőt pusztulásnak induló állapotában is a római Vatikánra emlékezteté, Ulászló alatt bizonyosan mindenkit bámulásra ragadhatott. Ne keressük-e királylakban azon méregyent, mely korunk nagyobb építményeiben a szépség egyik kellékéül tekintetik, s eszünkbe juttatja, hogy alkotásukban az arány és cirkalomnak a művészi képzeletnél több része volt. Mint minden, mit a középkor nagyszerűt épített, úgy a palota lassan épülve megtartá különböző korszakok jellemét, melyekben épült. De a várnak legrégiebb része, a Zsigmond által épült hattornyú friss palota, Mátyás oszlopokon nyugó ízléses épületes, maga sötét, még bevégezetlen csonkatorony oly egészet képezének,
mely fölött a magyar István vár legmagasabb tornyán kitűzött nemzeti lobogóját hazafiúj örömmel és büszkeséggel láthatá. A felsőváros, mely déltől észak felé nyúlt el a hegyen, hol most a vár áll, és a királyi laktól csak 5 öl széles vízárok által választatott el, e fényes szomszédságra nem vala méltatlan. A számos templomok és kápolnák felnyúló magas tornyai, s az úri paloták és polgárházak, melyek nagyrészint az akkori olasz ízlésben épültek, hajdani Budánkat, ha nem is kiterjedés, legalább szépség tekintetében a nevezetesebb városok közé emelték, s az eleven mozgás, mely utcáit és piacait eltörté, az idegenre szintoly meglepőleg és kedvesen hatott, mint napjainkban a hallgatagság, mely bennünket körülveszen, ha budai várba felmegyünk. 1514. év Szentgyörgy havának 23-án, e napon kezdődik történetünk, Budának utcái és piacai különösen telve valának emberekkel. Az utcákon, melyek Kelenföldről a zsidó kapuhoz, Rácvárosból a fehérvári kapuhoz, vezettek néptolongott, Pest és az alsóváros lakói Szent János kapuja felé siettek. Szent János kapu a vízi kapu. Sőt, a szombati kapunál is, szombati kapu, bécsi kapu, mely különben csak vásárnapokon használtatott, midőn a szomszéd faluk lakosai e kapun keresztül szoktak a városba jönni. Ma rendkívüli sokaság vala észrevehető, annyian voltak, kik Óbudáról, Felhévvízről, a császárfürdő környéke, Logod, ez most is Logodi utca, Szent Jakab, és Tótfaluról, Tótfalu, faluk, melyek egykor Buda mostani határain álltak. A városba mentek. A néptömeg, mely ekképp a felsőváros felé sietett, vegyült vala nem csak polgári állásra, de, mint fájdalom hazánkban minden tömeg, már a 16. században, nemzetiségre nézve is. A 16. század kezdetén még nem volt oly nagy a különbség, mely műveltségre nézve hazánk s más országok között most létezik. És nem csoda, ha akkor, midőn Isten áldott a földünk még, hogy úgy mondjam, egyenlő viszonyok között versenyzett a külfölddel. Pannonia kertje teljes méltánylatra talált, és a külföldiek által szívesen választatott lakhelyül. Főképp fővárosunkban telepedtek le számos idegenek, s ki a 16. század kezdetén Buda utcáin körülment, s a magyar, német, tót és itt-ott olasz beszélgetéseket hallá, első percben meggyőződött arról, hogy Szent István óhajtása, midőn fiának különböző nemzetek által lakott országot kívánt, e haza fölött nagy átokként beteljesedett. Azon különbségről, mely e tömegek között ruházatra, magaviselet és összes külsőre nézve létezett, helyes fogalmat csak az képezhet magának, ki a régi német iskolának néptömeget festő valamely képét ismeri. Napjainkban az emberek között úgy szólva csak két osztály létezik, gazdagok és szegények, kik ez osztályok egyikéhez sem tartoznak, legalább külsőleg, vagy az egyiket, vagy a másikat utánozzák. A középkorban és a reál következő századok alatt számtalan különböző rendet és osztályzatot találunk, s a napszámostól föl a hercegig, a társaság minden fokozaton különös jelek által különbözteti meg magát a többiektől. A művészet és kézi mesterségeknek minden neme, a tudós vagy ki annak tartatni akart, a polgár ki városas, a főúr ki az ország tanácsában ül, le egész a társaság legalacsonyabb fokáig, minden osztály az egyenruhának saját nemét viseli. S a bíborpalástól a vörös és sárga köpönyegig, melynek hordászása a zsidók kényszerítettek,
A középkori társaság érdekes sokszínűsége már a ruhákban észrevehető vala, mi a néptömegek látványát akkor időben annál érdekesebbé tette, miután e közhelyeken sokkal inkább vegyültek, mint napjainkban. Akkor Budapest utcáin a kocsi csak döcögve haladhatott. A felsőbb osztályok ruházatának drágasága nem engedi, hogy az mások által utánoztassék. És éppen mivel már a ruházat maga mindenkit megkülönböztetett a tömegtől, s mert az alkotmányban és társadalmi életben annyi válaszfal létezett, mely a felsőbb osztályokat a néptől elkülönzi, a legnagyobb úr is félelem nélkül vegyült a tömeg közé, meggyőződve, hogy vele összekevertetni soha nem fog. Kétségen kívül érdekes volna az utcákon a vár felé haladó csoportokat követve meghallgatni, magyarul, tótul, olaszul, s főképp németül, a budai polgárok akkori főnyelvén, miről beszélnek 1514-ben fővárosunk jámbor lakói. De menjünk egyenesen a Szent György térére, hová az egész tömeg siet, és ahol már is minden szabad hely telve van emberekkel. Szent György tere a 16. század kezdetén egészen más külsejű volt, mint napjainkban. Hol most a királyi fegyvertár áll, hajnaltól nyugat felé a piac egész szélességét Zsigmond király palotája foglalta el. Roppant épület, melyet Zsigmond faragott kőből emeltetett 6 toronnyal, melyek közül a legnagyobbik, a 4 emeletes, úgynevezett csonkatorony bevégezetlenül maradt. Az egész, mint Vélius mondja, inkább nagyság, mint művészi szépség által kitűnő. A palota előtt a vár árka nyúlik el, melyről föllebb szóltunk. Az árkon át oszlopokon híd vezet, s irányában a palota nagy kapuja áll, mely fölött Ország Mihály nádor, Mátyás engedelmével Zsigmond szobrát állítatá föl háládatosságból, mivel emelkedését e királynak köszöni. A palotával szemközt Zsigmond és mögötte György templomai álltak. A piac egyéb oldalait úri lakok környezik, és közepén egy óriási Herkules szobor áll, melyel Mátyás király ékesíti a piacot. Szép piacnak napjainkban azt szoktuk nevezni, melynek minden házai szabályszerűleg annyira egyformán építvék, hogy egyiket a másiktól alig ismerhetjük meg. Így értelemben Szent György tere szép piacnak nevét nem érdemlé. A gót építészetnek a 15. század kezdetén uralkodó neme, melyben a palota és Zsigmond templom építettek, nem egészen illett a Mátyás alatt olasz ízlésben emelt úri lakokhoz, és ezek ismét kiáltó ellentétben álltak egyes, még a 14. századból fennmaradt házszomszédaik sötét falaival és kinyúló erkélyeivel. Míg a piacon álló Herkules fenyegetve emelt bunkójával olyannak látszott, mintha az őt környező régiebb építményeket a közelgő időre akarná emlékeztetni, melyben az érzelemdús és vallásunkból kifejlődött középkori művészet az óvilág vak utánzása által porba döntetik. De éppen e rendetlenség különös, újabb városainkban hasztalan keresett bájt vont az egész körül, azon bájt, melyet épületeknek, mint emberarcnak csak az ad, ha rajtok a múltról olvashatunk. Az egész tér, mint mondám, telve vala emberekkel. A tolongó sokaság megingatott tengerként a szűkké vált piacon ides-tova özönlött, s a környező házak lépcsőin Zsigmond templomának nagy kapuja alatt, sőt, a Herkules szobor márvány alapján is számos nézők foglaltak helyet, azon büszke megelégedéssel nézve le a tolongó sokaságra, melyet majdnem minden embernél találunk, ki csak egy lábnyira, csak egy percig tudott föllebb emelkedni társainál. És ki csak egy percig járt a nép között,
Azelőtt nem maradhatott titokban az ok, mely miatt annyi nép sereg lett össze Szent György piacán. Minden ajkon Dózsa, a székely vitéznek neve hangzott, ki csodabajnok tetteiért minden püspökök és országnagyok jelenlétében a király által ma meg fog jutalmaztatni. S ennyi ember órákig tolongott és izzadott, csak hogy egy embert lásson, kire bár tízszer nagyobb dolgokat vitt legyen véghez, bizonyosan nem figyel, ha a király, vagy helyesebben mondva Bakács bíbornok, politikai tekintetből szükségesnek nem tartják, hogy megjutalmazása ünnepélyesen történjék. Ilyen volt a nép a 16. században, ilyen ma. A szent ostya előtt is csak akkor hajlik meg, ha az előtte fölemeltetett. Dózsa tette, mint tudni fogják, kik történeteinket ismerik, nem vala olyan, hogy főképp az akkori időben rendkívüli jutalmat vagy bámulást érdemelhetett. Dózsa, ki Dálnokon, a székelyföldön születve székelyek módjára egész életet fegyverben töltött, a Nándorfehérvárban tanyázó lovasság hadnagyává emelkedett. Történt, hogy a szemendriai törökök Nándorfehérvár környékére pusztítani jöttek. Az őrseregek elejük bement, s a két had ütközetre készen állt már egymással szemközt, midőn a törökök közül Ali, a szemendriai lovasság parancsnoka délcekparipán előre vágtat, és szidalmak között a magyar seregből bárkit pár viadalra szólít. Az epíruszi török vitéssége híres vala, de nem oly annyira, hogy a magyar sereg között senki ne találkoznék, aki e kihívást elfogadná. És Dózsa dicsvágy, és mint egy történetíró mondja, a török szép paripája által tetre buzdítva, a szitkozódó pogánynak elébe állt. Rövid küzdés után Dózsa egy óriási csapással levágta a pogánynak jobb karját, és miután ez földre esett, ellenét kivégezte, és szép lovával együtt seregeny nagy tapsa között visszalovagolt. A törökök elrémülve futásnak eredtek, és Nándorfehérvár környéke a törököktől ezedszer megszabadult. Ennyi volt az egész. Ha Dózsa tettét akkor viszi véghez, mikor seregeinket még Kinizsi vezette, a vezér, ki kenyérmezőn egy törökkel szájában és egyel-egyel mindenki kezébe friss magyart járt a halottakkal takar csatamezőn, Kinizsi, ki, mint a rege mondja, két karddal küzdött, kétségen kívül megdicsérte volna a székelyt becsületes csapásaért, de rendkívülit sem ő, sem seregei egy törökkar levágásában nem találtak volna. Most Kinizsi sírjában volt, vele told is annyi derék Mátyás alatt nevelt bajnok, és a jó csapások ritkábbakká váltak Magyarországon. Hónapok múltak néha, és alig történt a török határszélen valami, aminek elmondására egy akkori magyar hölgy elborzadhata, vagy őszbajnokok megelégedést inthetnének fejükkel. Dózsa tette így viszonyok között rendkívülinek látszott. S Bakács, ki keresztes bullájával Rómából hazatérve a törökök ellen egykor létezett, de most szunnyadó lelkesedést újra föl akará ébreszteni, örömmel ragadta meg az alkalmat, melyet a vitéz székely ünnepélyes megjutalmazása nyújtott. A keresztes bulla csak egy héttel ezelőtt húsvét vasárnapján hirdettetett ki, és semmi sem buzdíthatná inkább részvétre a népet, mint a látja, miként a törökök ellen küzdve nem csak örök, de földi jutalmakra is számíthat. A nép Szent György terén a nap hőséről száz csodát beszélt. Az egyik mord arcát dicsérte, az annyira borzasztót, hogy már sokszor egész török seregek csak látásától elszaladtak. Másik bizonyos kútfőből hirdette, hogy Dózsa tulajdonképp a töröknek nem csak karját, hanem fejét is levágta egy csapással, mit az urak azonban irigységből tagadtak.
A harmadik környül állásosan helyet, napot és órát megnevezve elbeszélte, miként fogott egyizben György Vitéz Erdélyországban 153 törököt, két tarackkal együtt, ő egymaga, s pedig csak fütykössel fölfegyverkezve. Mint a negyedik éppen nem bámult, mert az egész székely földön tudva levő dolog, hogy valahányszor Dózsa lovát meg akarja szorítani, mindig egy pár oldal bordáját töri el. Szóval, mindazon kisebb csoportozatok között, melyekből egy nagy néptömeg állott, csak Dózsáról és hősi tetteiről van a szó. Érdeme annyival óriásabbnak látszott, mert hisz, mint sokan mondák, az urak, ha csak kikerülhették volna, egy szegény katonát bizony nem jutalmazhatnának meg oly fényesen. Voltak mégis egyesek, kik a dolgok valódi állását helyesebben méltánylák. Bizony, förtelmes időket élünk, mondá néhány mellette álló polgárhoz, kik vele együtt nem messze Zsigmond temploma főkapujától foglaltak helyet egy ősszakálú vén katona, ki mióta Kinizsi meghalt és maga elvénült, azáltal tengeti életét, hogy majd egymajd más budai kocsmában beszél el egykori hőstetteit. Akit az egész világ Imre Vitéznek nevezett, alávaló gyáva időket élünk, higgyék el, kigyelmetek. Ennyi lármát ütni csak, mivel egy haszontalan töröknek kezét vágták le. Hát, valóságos gyalázat. Már ami azt illeti, szólt fejét csóválva a mellette állók egyikek, ki Kelenföld külvárosban a szappancsinálás és gyertyaöntés békés mesterségét űzte, Kend nagyon is könnyen veszi a dolgot. Én se vagyok éppen a gyengék egyike, itt a szappanos kinyújtá vastag karját, nem találtam soha legényt, ki ha szappant főzünk, az üstöt a tűzről jobban le tudná emelni. De töröknek karját egy csapásra levágni, azt mégse tudnám. A töröknek kemény csontja van. Ez nem tréfa dolog. És mit tud Kend arról, kemény vagy lágy csontja van-e a töröknek? Vagy talán szappant főzött belőle? Válaszolt a katona rosszkedvűen, míg polgárhallgatói társukat kinevették. Nyújtsa csak ki vaskos karját, akárhányszor. Ha kétszer oly vastag volna is, abból katonakar mégse válnék, épp oly kevésre, mint kocsirútból, nem acélkard. A hadakozáshoz más kéz kell, mint szappant kavarni, vagy üstöt a tűzről leemelni, és ezt Kend nem érti. Én pedig csak azt mondom, hogy amit a székely ember tett, nem is érdemli, hogy felőle szóljunk. Mátyás korában a fekete sereg között nem csak magyar, de akármennyi csehet ismertem, ki szintaszt, s többet, s alig dícsértetett megérte. Én jelen voltam időn egy csapásra egész töröket vágtak két felé, úgyhogy egyik része a lónak a jobb, a másik meg a bal oldalán potyogott földre. Nekem ilyen dózsaféle vitéz tettekről ne beszéljen senki. Igazsága van, mondta engesztelőleg egy a szappanos mellett álló kalmár, kinek bőköntöse soványságát nem takarhatál. Kend Imre jobb időket ér, de mit tegyünk, ha mai nap egész törököt senki se vág egy csapásra keresztül, ha mégiscsak azt kell dicsérnünk, aki legalább a töröknek fegyveres kezit csapja le. És ki oka, hogy mai nap senki egész törököt nem vág keresztül, folytatta az előbbi szenvedélye. A magyar vas nem lágyabb, mint annak előtte volt. Karokkal is megáldott az Isten. Töröknek pedig, kit keresztül vághatnánk, éppen nem vagyunk szűkiben, hisz pár esztendő óta úgy őrzik a határszéleket, hogy maholnap a pogány itt, Szentgyörgy terén sétál körül. S miért nem hallunk többé oly tettekről, minőknek fiatalkorunkban naponként tanúi voltunk. Nincs Mátyásunk többé. Még ő a budai várba lakott, a vas is élesebb volt, minden kar hatalmasabb csapásokat osztogatott.
s a törökök jobbra-balra hullottak szaporán, mint a rendek, mikor a gazda maga ügyel föl kaszásaira. A polgárok helyben hagyólag integetének fejükkel. Nehány e beszélgetés közt közelebb vonult egyén, kikben nem mint most egyenruháikról, hanem tartásukból és viseletükből kiszolgált katonákra ismerünk, fennhangon sóhajtozott. Igazság, szent igazság, mondta a sovány polgár. De mit tehetünk róla, hogy Mátyás meghalt, s méltó utódot nem hagyott maga után? Méltó utódot nem hagyott maga után? Vág a szavába az előbbi, még szenvedélyesebben. És János herceg, ki már első ifjúságában a törököt Jajcánál megverte, ti míg élt pogányt és lengyelt a határoktól, visszaüzött, hogy ti nyugodtan rőfölhessétek kelmeiteket, nem volt ő méltó utód. János herceg, az derék úr volt, válaszoltak egyszerre többen a polgárok közül, de nem volt törvényes gyermek. Nem volt törvényes gyermek, folytatá indulatosan az agg katona. S azért nem volt méltó, hogy királyunk legyen. És ha véletlenül az olasz asszonytól születik, egy gyalázatos Beatrix-től, aki elég arcátlan volt a pápa és az egész római szentszék előtt azzal kérkedni, hogy Mátyás élete alatt Ulászló rimájává alázta magát, akkor törvényesnek neveznünk őt. Vagy ha ő lett volna a buja asszonynak szeretője, s amíg gyászruhában megígéri, hogy elveszi, ám bár szavát később megszegné, akkor méltó volna, hogy királyunk legyen? János nem volt törvényes gyermek, de hogy most oly királytok van kit még a csehek is sertésnek neveztek, itt az urak előbb ökörnek szólítgattak, és most mióta újlakit legyőzte, tehénnek hínak, ki alatt országunkat darabonként elvesztjük, abban nincs semmi gyalázatos. Tudva van, hogy Ulászló újlaki Lőrinc ellen hadat indítani nagy részt azáltal biratott, mert hallá, hogy a büszke hercegőt beszélgetés között mindig csak ökörnek nevezi. De mit tehetünk mi erről? Mondta a kelenföldi szappanos, kire a katona beszéde látszólag hatott. Tudva levő dolog, a budai polgárok mind János mellett voltak. Ráskai uram neki adta át a város kulcsait, amikor a herceg 1490-ben a várat elhagyta, és seregeivel Pécs felé vonult, csak nem sírtunk. Úgy emlékszem, minthogyha tegnap lett volna. Mikor a seregek, s utána a sok szekér Mátyás tömérdek kincseivel Kelenföldön keresztül vonult, ha nem csalódom, július 2-án volt, soha tikkasztóbb meleget nem éreztem. Mind jajgattunk. Amerre a herceg ment, még a gyermekek is éjjent kiáltoztak. És mikor pár nappal később Báthori István és Kinizsi Pál őnagyságának seregeikkel utána mentek, még asszony sem lehetett a házon kívül látni, annyira elszomorodtunk mind. Tehát mit tehettünk? A herceget a sárvíznél megverték, nekünk azt kellett királynak elfogadni, kit az urak választottak. Ilyenek kentek polgárok mindig, mondta keserűen a katona. Ha egynek éjjent ordítottak, a másik előtt boltjaikba bújnak, kezeiket örömükben összecsapják, hogy a zekébe dugják, s azt hiszik, mindennek eleget tettek. A világ azért úgy forog, mint kedve tartja. Kelmetek rőfökkel mérik a drága velencei posztót. Mikor Zsigmond Kontot és a vitéz társa itt a piacon lefejeztette, a budaiak a házaikba zárkóztak, smorogtak, oly csendesen, hogy a házakon kívül senki nem is gyanítá, s ország részből öntette a zsarnok képét,
és a várkapu fölébe állítattá, hogy érceme örök időkig megvetéssel nézzen le a piacra, hol a jámbor budaiak zsarnokságát tűrték. Zsigmond itt, a főpiac közepén építetett templomot cseheinek, míg a magyar templom a németnek még maiglan adózik, s a magyar polgárok talán nem kiáltoznak éjjent a császárnak, ez volt egész bátorságuk. Hunyadi Lászlót itt fejezték le, ahol most állunk, s amikor a kapások este szölleikből visszajöttek, a budai polgárok nagyot sóhajtának, hogy a szegény munkások a városban nem voltak, mert egy gyalázatos tettet bizonyosan akadályoztatták volna. Mátyás király e várost sárfészekből az egész világ csodájává tevé, s midőn egyetlen fiát üldözőbe vették, a budaiak közül egyetlen egy sem találkozott ki mellette karát fölemelte volna. Mátyás jól tette, hogy vörös márvánnyal rakta ki palotáit. Másképp a kőnek is pirulni kellene, ennyi gyalázatom. A Kalmár látszó türelmetlenséggel hallgatta a beszédeket, melyeket a budai polgár önérzetét sérték, és most éles hangon ellene kezdte szólani. Kend Mátyásnak hív embere volt, úgymond. S jól teszi, katonának jobb királya nem is volt soha. Magam is sajnálom őt. Mióta meghalt, soha annyi sejemkelmét nem adhatunk el, de ha Mátyás élne, bizony Szent György piacán a királyról így, mint Kend, nem merne szólani senki. Igaz, ami igaz, a polgári szabadságnak is van becse, most legalább a budai polgároknak oly módon, mint Mátyás tevé, fejvesztéssel fenyegetve, jó reggelt nem kíván senki, inkább egy pár sing pántlikával kevesebbet adjak el, mint hogy ez még egyszer megtörténjék. Adjon Isten sok szerencsét a szabadsághoz, mondta az előbbi gúnyosan. Mátyás alatt a király azt üzentette, hogy lefejezteti kelmeteket, de egy hajszálukat se bántották. Az újlakiak, bátori, drágfi, kis, horvát, de mit tudom én, mindazon nagyságos és nemzetes rablókat hogy hívják? Fényes nappal elszedik holmiokat, és a panaszkodnak megverik, és az árokba dobják kelmeteket. Hát, ha e szabadság ínyökre van, adjon Isten jó egészséget hozzá. A Kalmár talán érzi-e szavak igazságát, s nem felelt. Bizony Imre, Kend úgy beszél, mintha ribelliót akarna kezdeni. Szeretném tudni, hogy kiért, szólt a másik kucsmáját mélyebben nyomva fejébe. Zápolyáért, kinek apja miatt Bécset és egész Ausztriát elvesztettük? Vagy a németekért? Vagy hogy ismét csehet? Vagy lengyelt emeljünk a királyi székbe? Ne féljenek, Kentek! Az öreg Imrének több esze van. De ha oly ribelliót csinálna valaki, ahol mindazokat, kik most kormányoznak, elkergetnék, a büszke bíbornokot, az urakat, a püspököket, a prókátorokat, mind az utolsó, akkor bizony Isten, én is kezembe veszem buzogányomat. Jól fogja Kent tenni, szólalt fel mély hangon valaki Imre háta mögött. A beszélgetők arra fordultak, és egy magas alakot láttak, mely papi köntösben a tömeg közé vonult, annélkül, hogy valaki arcát láthatta. Bizonyosan azon plébánosok egyike, kik a parasztokkal keresztes hadra készülnek. Istenem, hogy tolakonnak! Így sóhajtotta Kalmárvidő magát az ellenállhatatlan emberártól, mely a várkapu felé tolongott, elragadva érzé, még a szappanos egészen más irányban taszigáltatott tovább. Csak paraszt ne volna a világon. A piac ezen oldalán minden további beszélgetés lehetetlenné vált. A szorongatottaknak fohászai káromkodás itt-ott egy-egy megkezdett szóvita, mely ha a vitázók a tömeg által széttolattak, akaratuk ellen ismét félbeszakasztatott, egy helyen kacaj, a másikon rimánkodás, sőt itt-ott néha egyes ütlegek,
Mikben főképp a társaság fiatalabbjai részesültek, időn körülbújva valakinek lábára hágtak. Mindezek oly zavart képezének, melyet leírni éppen olyan nehéz, mint képzelni könnyű, miután olvasóim között hihetőképp már mindenik többször látott tolongást, és a tömegek így alkalommal a 16. században szintúgy viselték magukat, mint most. A piac kelet felé fekvő része aránylag üresebbé vált, miután a nép, senki sem tudta miért, mi tömegeknek az anyagi, mint az erkölcsi világban szokása, a másik oldalra tolult, és itt néhány budai tanácsbeliek és előkelő polgárok tűntek fel, több körökre oszolva, tanácsnoki méltósággal, vagy azon nyugodt önmegelégedéssel beszélgetve egymással, mely gazdag polgároknak legjellemzőbb tulajdona. Itt állt Nagy Péter uram, Szent György napóta a város bírája, körülötte Szabó Benedek, Piller János, Posztómetsző Filip és Pécsi Benedek, még néhány előkelőbb magyar polgárral és az udvarhoz tartozó alsóbrangú nemessel. Nem messze tőlük külön körben Francesco Marzuppino, Giacomo Martineotta, Giuseppe Attaniano, Battista Racon és más akkor Budán lakott kereskedők beszéltek egymással, míg a németek Hammel Mihály plébánosuk körül gyülekeztek, hol Harber János, kit a német polgárság jövő évre bírónak jelölt ki, Peterdorf Péter, Arnold János és a könyvvárosok Féger Tibolt, Kaim Orbán, Hekel István s még többen látszólag rossz kedvűen nézegettek át magyar polgártársaikra. A SEB, mely a német polgárság hiúságán magyar bíró választása által ez évben ejtetett újabb vala, hogy sem már feledékenységbe merült volna. És meg kell vallani, hogy a magyarok is nem egy kihívó tekintetet vetének át a németekre. Ki ezen egyes csoportokat látta, első tekintetre tudhatá, melyikét látja maga előtt azon három nemzetiségnek, melyekhez akkor Budának minden előkelő polgárai tartoztak. Az olaszok hazánkban mindig idegenek maradtak. Történt, hogy a kereskedői családokból két-három ivadék itt tölté életét. De a haza, melynek nevénél szívük feldobogott, amelynek dicsőségére büszkék voltak, és amelynek minden szenvedéseit mélyen érezzék, Genoa, Florence vagy Velence maradt. Életük legszebb emléke azon rövid időszak volt, melyben e hazát egy ízben meglátogathaták. Legfőbb reményük az maradt, hogy azon esetre, ha régi hazájuknak politikai viszonyai, melyek által elűzettek, megváltoztak, vagy ha itt a barbár földön, mely eléggé gazdag volt, és ők meggazdagodtak, visszamehetnek a szép Brenta vagy Arno partjaihoz, ahol az ég kékebb, a fa édesebb gyümölcsöt terem, és a nyelv nyájasabban hangzik káromkodás között, mint a magyarnak vagy németnek leghízelgőbb szójárásai. Az olasz kereskedők öltözetükben és egész külsejükön megtarták honi szokásaikat. Külsejükből és főképp azon módból, miszerint anyanyelvüket kiejték, mindenki megismerheti, Olaszország melyik részéből származnak. Hogy évekig Magyarországban laknak, sőt, hogy talán mind maguk, mind apáik itt születtek, arra semmi sem mutatott. Beszélgetésük tárgya Olaszország állapota, vagy kereskedési viszonyok s anyagi érdekeik voltak, s legfőlebb, ha a pápától, a velencei dózsétól, vagy valamely olasz fejedelemtől követ érkezett, akkor tanúsítottak ehon közdolgaira nézve több részvétet, azt is inkább azért, hogy az idegen követett a magyar dolgok állásáról híven tudósíthassák, mint mivel magukat általuk, mint magyar dolgok által érdekelve érezzék.
A fővárosban létező nemzeti viszálkodások között az olaszok több vonzalmat mutattak a magyarokhoz, mint kikhez legjobb vevőik, vagyis az egész nemesség tartozott. Miután azonban kevesebben voltak, hogy sem maguk felsőbbségi követelésekkel léphettek volna fel a bírák választásánál, arra nézve legalább, mi azoknak nemzetiségét illeté, többnyire közönösek maradtak. Annál több surlódásokra adott ez ügy alkalmat Budának, magyar és német lakosai között. Századunkban, midőn hosszú politikai együttlét és százados érintkezések után a falu vagy város minden pillanatban arra intetik, hogy egy nagy egésznek része, az egyes polgárnak honszeretete az egész államra kiterjedhet. A középkorban, a 16. századig, sőt, több országban még később is, ez másképp vala. A szeretet, melyel az egyes az államhoz ragaszkodik, nagy részint az állam által élvezett jó tétemények eredménye. És miután akkor időben az egyes polgár az egész országgal alig jöhetett érintkezésbe, spártolását sohasem tapasztalta, természetes, ha azon érzemény, melyel korunkban a hazához ragaszkodunk, csak egyes városra vagy kerületre terjedhetett ki. A budai polgár a 16. század alatt mindenekelőtt budainak érzi magát. Őt nem az ország szabadsága, hanem városa kiváltságai érdeklik. És innen van, hogy fővárosunk német lakosainak követelései akkorban, melyről szólunk, nem látszottak olyan szörnyetegeknek, minőknek azokat jelenleg tartanók. Ám bár a magyarok e követelések helytelenségét már akkor is kezdték érezni. Hogy a magyarok a németek felsőbbségi követeléseit már akkor sem tűrték nyugodtan, megtetszik onnan, hogy Túróci az Albert alatt történt viszongásokat említve a budai német polgárok azon követelését, hogy a bíró mindig a németek köréből választassék, insulta teutonorum presumpciónak nevezi. Egyébként Túróci krónikája és a budai Rechtsbuch között a bíró választásra nézve világos ellenkezés létezik. A budai Rechtsbuch szerint bíró csak német lehet. Nem foglaltatik-e itt az utóbbiban, mely németül és a németek érdekében szerkesztetett, talán egy kis falsum is. Budán, ha e város az országtól elkülönözve tekintetik, a németek többségben voltak, és nincs okunk csodálni, hogy a község egész kormányát kizárólag maguknak követelik, ha tudjuk, hogy régi királyaink a Szászföldön és a szepesi városokban német gyarmatoknak hasonló kiváltságot adni elég vigyázatlanok valának, és hogy többi városainkat is majdnem kizárólag németek lakták és kormányozták. E viszálkodások egyik fő előmozdítója, már helyzeténél fogva, Hammel, Szűz Mária budai nagy templomának plébánosa és a király gyóntató atya volt. E templom, mely noha azt a középkor nagyszerűbb épületei közé senki sem fogja számítani, még a jelen pillanatban is a város legnagyobb egyháza. Budának akkor fő temploma vala. Egyszer, mint a németek által olyannyira kizáró tulajdonú tekintetett, hogy benne egyházi szolgálatot tartani csak német papoknak engedtetett. A magyarok Szent Magdolna templomába, ám bár szinte régi és díszes, mégis sokkal kisebb házba szorítottak. A városban tartózkodó nemesség és a magyar polgárok itt vőnek részt az isteni szolgálatban, és itt voltak a magyar mesteremberek oltára itt a templom körül a magyarok temetkezési helye. Valamint Szent Mária templomában a német,
Úgy itt a magyar polgárok gyakorlák kizárólag a patronátus jogait, szóval a két nemzetiség sehol sem vala inkább elkülönözve egymástól, mint éppen egyházi tekintetben. E viszony szükségkép szinte számos surlódásokra adott alkalmat, annyival inkább, mint hogy Szűz Mária templomának igazgatói sem a magyar nyelv használatát megengedni, sem a templomnak, mint főtemplomnak jogairól lemondani nem akartak, s a véghetetlen per, mely már a 13. században megkezdve a 15. század közepeig folyt, a kedélyek lecsillapítására alkalmas eszköz nem lehetett. Mióta meghalt Donald, a bécsi skótok apátura, kit 9. Bonifác ezügyben bírónak rendelt, a per ugyan félszázadnál tovább szunnyadott, csak két templom meghagyatott régi állásában, úgyhogy a német a város keleti, a magyar nyugati és északi részén gyakorlá hatóságát, miután azonban ez elosztás mellett szükségképp fordultak elő esetek, hol magyar házbirtokosok vagy lakók a német, és még számosabbak, hol németek a magyar plébános hatósága alá jutottak, a létező béke csak törvényes szempontból vala annak nevezhető, minthogy naponként új viták és vetélkedések fordultak elő, s a két egyház hívei egymást csak nem eretnekeknek tekintették. E viszonyokra nézve olvasóinkat sír, ismert munkájára Buda Sacrasu Priscis Regibus megjelent 1774-ben Bécsben utasítjuk. A vita, mely Budán a magyar és német polgárok között folyt, Szűz Mária plébánosára nézve, mint látjuk, személyes érdekű vala, és Hammel Mihály nem tartozott azok közé, kik így körülmények között követeléseikről leszoktak mondani. E férfi, ki, mint Ulászló gyóntató atya, az udvarnál is nem csekély befolyással bírt, s kit most Buda előkelő polgáraitól körülvéve találunk, a német elem képviselőinek, sőt, mióta Szent Magdolna temploma az évenkénti egy márk ezüstöt, melyel az 1390-i egyesség után tartozott, nem fizette, mártírjának tartá magát, s a német császár trónköveteléseinek nála buzgó pártolója nem volt már azért is, mert a Buda és Bécs között szüntelen fels alá járó Kuszpinián barátsága által rendkívül megtisztelve érzi magát, és Zápolya részéről, kinek érdekeit egy ideig, főképp Zápolya Borbála házasságánál előmozdítá, már mit sem remélt. Amint mondám, kedves Peterdorf uram, szólt a plébános, kinek úgyis piros arca, a már sokáig folytatott beszélgetés alatt még vörösebbé vált, midőn szemeit a piac másik oldalán tolongó népre fordítá, ez országban béke nem lesz, míg a római birodalomhoz nem tartozunk. Kaim Orbán és Arnold János felsóhajtának. Harber kétkedve rázta fejét, és csak azt jegyzi meg, hogy ez talán sohasem fog történni. Hammel, ki valamint egyházi, úgy világi dolgokban ellentmondhatatlan tekintélynek tartá magát, és ki főleg e pontra nézve még csak kételyt sem tűrt, majdnem indulatosan folytatta beszélgetést. Csodálom, hogy Harber úr így módon gondolkozik, mondám. Jövendőbeli bírónktól mást vártam. Én még egyszer mondom, béke nem lesz, míg német kormány alá nem jutunk. E magyarok szemtelenségükben túlmennek minden határon. Nem áll-e a város jogkönyvében, hogy bíró csak német lehessen? S íme most is. Magyar bírót választottak. Szent István e pogány nép megtérítésére nem is talált volna püspököket, ha nem hozza be Németországból.
S e nép elég arcátlan törvényt alkotni, hogy a külföldi, a magasabb egyházi hivatalt vállal vízbe dobassék. Ez különben benne van a Corpus Jurisban. 1495. 31. törvénycikk. Ezt nem azért mondom, tevé hozzá szelídebb hangon, mintha én magam valami magasabb hivatal után vágyódnám. A budai esperesség fölér két püspökséggel. De mondom azért, hogy a magyarok hallatlan követeléseit eszökbe juttassam. Hisz annyira mentek, hogy már arra is kötelezzék magukat, miszerint királyuknak külföldit sohasem fognak választani. Ki tehet róla? Szólt Féger Tibor, a könyvárus, ki, mint a németek egy része, a dolgokat mindig részrehajlatlanul tekinti. A magyarok otthon érzik magukat, s a idegen királytól félnek, a tett tapasztalások után bizony nem bámulhatni. Lássák, szomszédok, mondta Hammel még szenvedélyesebben. Ez az, ami megront bennünket. A németek között nincs összetartás. Így gondolkozásmód, mint Féger úré, a legnagyobb birodalmat semmivé teheti. Regnum incedivisum, amint írva áll, fel fog oszlani, s ki lesz annak oka, mint mi magunk. Nem fekszik-e Kassa és Pozsony? Szintén Magyarországon. Nem fekszenek-e ugyanitt más városok is? És mégis lehet-e városok akármelyikében németen kívül még más valaki is bíró? S mivel vagyunk mi rosszabbak a kassaiaknál? Mi által érdemeltük, hogy köztünk a botrányt tűrjük, mely szerint a keresztjén város főbírája ugyanezen város főplebánosával ne is szólhasson. Menjenek a magyarok a pusztára, ott parancsoljanak, érti, Féger úr? Féger a plébánosnak nem nagy tisztelője volt. Valamint a francia forradalom előtt, ugye a reformációt megelőzött időszakban azon eszmék, melyek később annyi zajjal léptek fel, már messze elvalának terjedve, s az egyháznak látszólag még egész épségben fennálló hatalma, mint a folyó partján álló sabok által lassanként alámosott épület, főtámaszától, melyet a közvéleményben talált, rég meg volt fosztva. A műveltebb osztályok, főképp azok, akik az irodalommal foglalkoztak, és a 16. században a könyvváros és könyvnyomtató, nem mint később kereskedőnek s mesterembernek, hanem az irodalom egyik fő eszközének tekinté magát, már akkor ellenzéket képeztek a klérus ellen, és György könyváruson kívül, ki később, mint Luther könyveinek legnagyobb terjesztője, életét mágján végezte, Féger Tibold lépett fel Hammel túlzott követelései ellen mindig legbátrabban. Most is nyugodtan, de komoly szárassággal inti a lelkészt mérsékletre, mely azon férfinál, kinek évek óta 30 káplán vakon engedelmeskedett, ennyien valának a főtemplom káplányai, csak az ellenkező eredményt idézhette elő. Igen, mérséklet, válaszolt Hammel ez intésre. Ismerjük mi Féger úr mérsékletét, hisz tudva van, nehányan a könyvváros urak közül, főképp ők, annyira mérséklik magukat még az isteni tiszteletben is, hogy egész esztendőkön át templomunkban egy poltrával sem áldoznak. De vannak, tisztelt Féger uram, nem oly mérsékelt, nem oly ildomos emberek is, és azok azt hiszik, hogy ha nemzetiségünket biztosítni akarjuk, előre kell gondolkodnunk. Hogy újra oly szerencsétlenséget idézzünk elő, minőnek Albert alatt elődeink tanúi voltak, vágott szavába az előbbi. Hogy házaink ismét feldúlassanak, becsületesen szerzett vagyonunk elraboltassék, és mindez csak azért, mert néhány túlzó nem tud helyzetén megnyugodni.
Akkor királyunk német volt, de sem ő, sem a majdnem szentként tisztelt Marciai Jakab a németek a magyarok bosszújától meg nem őrizhette, és nem hiszem, hogy Hammel úr a magyarok ellenünk ismét föllázadnának. Oltalmunkra több hatalommal bírna, vagy hogy maga a király igen kedvesen vehetné a tudtára esik, mi szerint Szűz Mária plebánosa és a német polgárok, míg ő és királyi fia él, koronája felett rendelkeznek. A 75 év előtt történt lázadás említése a polgárokra szembetűnő hatással van. A város a pápai bulla kihirdetése óta telve volt gyülevésznéppel. A zászlós urak zsoldosai nem adák azon gyűlölségnek jelét, melyek maguk és uraik a németek ellen viseltettek, és hogy a közrend fenntartására a fővárosban semmi eszközök nem léteztek, arról a lármas tolongás a piacon mindenkit meggyőzhetett. De annyival kisebb hatást tett a király neheztelésének említése. A hallgatók egy része mosolygott, a többiek csak nem bámulva néztek a könyvvárosra. Ulászló király ő felsége nagyon kegyes úr, jegyzé meg Péter Dorf nyugodtan, és hív budai polgárainak bizonyosan nem fogja rossz néven venni, ha ők is gondoskodnak jövőjükről. Úgyis, míg ő, vagy királyi fia él, hívebb alattvalói, mint mi németek, nincsenek az országban. Azonban az isteni gondviselés, a szóló, mint egyáltalában a Szent György terén beszélgetők közül mindenkinek szavai e pillanatban iszonyatos zaj által szakítattak félbe. Levele, üsd agyon, meg kell ölni valamennyit! Így kiáltások hallatszottak a piac másik oldalán, s közben jajgatás és sikoltások tölték meg a levegőt. Jézus Mária, sóhajtott, hát mert mi lehet ez? Le azokkal, akik posztóban járnak, le a bérruhással, az urakkal, a szolgákkal, bőgött a sokaság. Takarodjatok, paraszt kutyák, ordított egy hang, de a zaj e szavak folytatását érthetetlenné tevő. Botok itt-ott kardok emeltettek. Üsd le, aki nem paraszt, kiáltott az egyik rész. Vág le a paraszt kutyákat, lármázott a másik. S a rémülés, melyet ez zaj okozott, annál nagyobb valamivel az egész tér telvelevén emberekkel valódi okát senki sem tudta. A polgárok Zsigmond temploma felé vonultak vissza, és a németek, kik a magyar koronát a császárnak szánták. A magyarok, kik kevés lépésére tőlük, azon egy időben arról beszéltek, miként lehetne amaz esetre a magyar jagellók kihalnának, zápolyát királyát enne. És az olaszok, kik a páfrány és bársony magasabb áráról tanácskoztak, feledve viszálkodásaikat, a Zsigmond templom gót gyámoszlopai mögé vonultak. Főtisztelendő Hammel úr maga a lehető legszelidebb hanga, még pedig magyarul kérdé Nagy Péter uramtól, ő, mint bíró, nem tudja-e mind e zajnak okát? A bíró erről éppen olyan keveset tudott, mint a körülállók. És azok is, kik az oszlopok gót ékességeihez kapaszkodva föllebbmásztak, csak annyit mondhatának, hogy a verekedés a parasztok és Perényi Nádor őnagysága csatlósai között kezdetett, és az előbbiek már is visszakezdenek vonulni. E visszavonulás a piacon létező zavart még inkább növelé, főképpen miután Bakács hajdúi a bíbornok palotájából a verekedés helyére sietve a parasztoknak pártját fogák, és a nádor csatlósait kivont karddal támadák meg. Nagyobb szerencsétlenség történt volna talán, ha Batthyány Benedek a várkapitány néhány lovassal a piacra nem jő, és a komoly küzdésre készülőket szét nem kergeti. A lármának oka, mint később kitűnt, néhány illetlen kifejezés volt, melyel a parasztok egyike csatlós irányában élt. Ez ütéssel felelt.
A parasztok bosszút akartak állni, s a nádor csatlósait hihetőleg keményen megbüntették volna bátorságukért, ha a bíbornok hajdúi által, kikkel szüntelen surlódásokban értek, meg nem akadályoztatnak. Az egész történet Budán akkor időben olyan közönséges vele, hogy miután a béke helyreállt, senki sem beszélt felőle többet. És mindenki nyugodtan vagy előbbi beszélgetését folytatta, vagy ismét türelmetlenül azon pillanatra várt, melyben a nap hőse végre megérkezik. A hajduk és csatlósok szétoszolva azzal bíztaták magukat, hogy a megkezdett tusát, melyben Batthyány által félbeszakasztattak, a jövő kedvező alkalommal folytatni fogják. A közönösségben, melyen a budai polgárok a rendbontásról oly hamar megfeledkeztek, csak azon pestiek nem osztozkodtak, kik szokásuk szerint a budaiaktól elkülönözve a királyi várba vezető híd innenső oldalán foglaltak helyet, és órákig tartó várakozás után most azzal vigasztalták magukat, hogy a szomszéd városban uralkodó rendetlenség fölött álmélkodhattak. Pest és Buda századok óta vetélytársak voltak. Ama város nem feledheti, hogy a magát most büszkén fővárosnak címző Buda egykor csak Új-Pesti hegynek, Novus Mons Pestiensisnek neveztetett, míg ez ismét Pestnek függetlenségét legnagyobb sérelmének tartá ismeretes dolog nevén, hogy Zsigmondig a pesti bíró és két tanácsnok a budai tanács által neveztetett ki, s hogy a város ebbeli szolgasága alól csak azáltal mentheti fel magát, hogy a királynak 1000 aranyforintot, melyet az előbb a budaiaktól kért volt, kölcsönadott. A pestiek, éppen mivel Budának felsőbbségét maguk is érzék, e tekintetben még szenvedélyesebbek valának, s mint hogy sem a budai épületek s templomok nagyobb szépségét nem tagadhatták, és elismerni kénytelenítettek, hogy a vár alatti kertek nagyobb kiterjedésűek, mint melyeket a király a Duna innenső partján bírt, legalább sohasem mulasztották el a szomszéd városban történt minden rendzavarást kiemelni. És ki Budát csak a pestiek leírásából ismeri, azt szépen épült zsivány barlangnál alig tarthatá egyébnek. Hallott-e ember így valamit? Mondá egy vastag tanácsbeli a vargák elöljáróhájához, midőn a szolongás közt félrerántott felső köntösét helyreigazítá. Fényes nappal, nyilvános piacon a király palotája előtt ilyen verekedések. Ha én ő felségének volnék, Pestre költözködném, ez a budai tanács nem tud rendet tartani. A körülállók mindenben osztoztak a szóló véleményében, főképp a varga, aki hallatlan igaztalanságnak állítá, hogy ez alkalommal, mint már többször, nem csak a budai, de még a pesti polgárok is majdnem agyonnyomadtak. Ám bár, ha már valakit szorítani kell, a méltányosság azt kívánná, csak a budaiak szenvedjenek, kik az urak és seregeik itlétének hasznait úgyis egyedül élvezik. S mintha bíró, és tanácsbeliek nem is volnának, mondá ismét az előbbi. Semmi rend, semmi felvigyázat. Élne csak Mátyás király, holnap jót állok, egy pár a csonkatoronyba vándorolna. Ha én király volnék, valamennyiük fejét lecsapatnám. Egész mentémet elszakították, szólt egy másik, midőn eltépett ruháit mutogatá mellette állóknak, s magyarázatul azoknak áráról értekezett. Mit mond kegyelmed, száleresi uram, e néphez? Szólt halkabban egy úrias külsejű férfi szomszédjához fordulva. Egynek elszakítják ködmönét, s mindjárt az egész várost felakasztatná, mint a Pesten, Budán nem volna 100 ember, ki az elszakított ruhát fél óra alatt összevarhatja ismét.
kegyelmednek igazsága van, felelt a megszólított, de az is igaz, hogy a tolongás nagyon erős volt. Szegény klárikámat majdnem agyon nyomták, tevé hozzá egy karján függő deli leányra fordítva szemeit, kinek mosolygó arcán minden inkább, mint a kiállott veszélynek nyoma volt szemlélhető. Nem oly nagy veszedelemben forgott, mint a szomszéd gondolja, szólt nevetve egy óriás termetű férfi, kit az egész város csak a nagy mészárosnak nevezett. Zsuzsimra szorították, és könnyebb volna valakit dunnákkal agyon nyomni, mint feleségem mellett. A köpcös mészárosné nemigen jókedven fogadá férje tréfáját, főképp miután Kláris még néhány mellette álló mosolygását észrevevé. Az úr azonban, ki a beszélgetést megkezdi, anélkül, hogy a házassági jelenetre figyelne, Száleresinek azt kezdi bizonygatni, hogy tulajdonképp szorongatás nem is volt. Becsületemre mondhatom, szólt méltósággal, én nem is vettem észre, hogy taszigálnak. A kegyelmed Rómában lett volna, őszentsége tizedik Leó választásánál, akkor szólhatna tolongásról. Nem tudom, hány százat nyomtak agyon. Talán minden budai és pesti ember összevéve se tudna egy embert agyon nyomni, ez nem is város. Cospetto di Bacco! Mellőzöm a számos ellentmondást, melyet e szavak a körülállók főképp a mészáros részéről előidéztek, mint hogy azonban történetünk folyama alatt mind a most szólóval, mind Száleresivel többször találkozandunk, talán nem fölösleges, ha olvasóimat velük megismerkedtetem. Mi mindenekelőtt azon úriembert illeti, ki csak imént Rómáról szólt, és az akkori ízlés legfinomabb szabályai szerint készült ruháiban úrias leereszkedéssel tekintget körül, alig találkozhatunk volna valakivel, ki akkor időben Budán ismertebb, s főképp a fiatal nemesség között kedvesebb volt volna, mint Rozgonyi, vagy jobban mondva Ollósi Tamás őkigyelme. És méltán. A magyar nemesség akkor időben, mint később is, sokat tartott öltözetére. A történetekből tudjuk, miként Újlakon midőn Evár Ulászló seregei által ostrommal bevétetett, a hercegnek 300 fényes öltözete találtatott. És mint ő úgy mások, ha az udvarnál megjelentek, arany és ezüsttel hímzett köntösökben versenyeztek egymással. Feltűnni öltözet által tehát Budán csak ugyan a nehéz dolgok közé tartozott. És mégis azon egyén, ki most előttünk áll, e tekintetben is minden szemet magára vont. Csizmáitól fövegéig minden darab ruha olyan tökéletesen vala készítve, hogy saját nemében mintaként vala felállítható. Nem volt dolmány vagy nadrág, mely oly helyesen állana, mint Ollósi uramé. Nem lehet-e mentét találni, mely szebb redőkbe folyt volna le valaki vállai, mint az övé. És mi a néző figyelmét még inkább magára voná, az vala, hogy ám bár ekkorban mindenki a lehetett arany vagy ezüsttel cifrázzá fel magát, s boglárokkal kirakott kardkötő béke idején is kardot viselt, Ollósi kék dolmányán s vörös mentéjén drága érc helyett csak sejemhímzés vala látható, a fegyver pedig egészen hiányzott, mi annál feltűnőbb volt, mint hogy mindenki észreveheti, hogy ezt nem kényelem kedvéért tesz, és jobb kezét, melyben kis pálcáját viseli, oly módon tartja bal csípőjén, hogy idegen a mente redőivel takart ártatlan nádat szükségképp fegyvernek gondolá. Mi mindezeken kívül a néző figyelmét még inkább Ollósira vonám, ama különbség, vagy helyesebben mondva azon ellentét vala, mely e férfi arca és testének egyéb tagjai között létezett. Az elsőnek sötét kecske szakálla által még inkább kitűnő soványsága annyira nem fért
az izmos tagokhoz, melyeket ruháit akartak, hogy az egész ember mint egy két egyén összvesítésének látszott. S a néző alig tudá, mit bámuljon inkább. A természet mostohaságát-e, mely ez arcot alkotá, vagy a Szabó bőkezűségét, ki, amennyire művészete felhatott, ez archoz így deli testet teremtett. Olósinak magaviselete szinte rendkívüli volt. Ha az udvaranál, vagy a Budán lakó nagyurak valamelyikénél sok ember összegyűlt, ő a termekben nem szokott megjelenni, így alkalommal a nép között járt. És elfoglalva a legjobb helyet, melyet neki mindenki tisztelettel átengedett, barátságosan köszöngeti úri ismerőseit, néha mosolygó helybehagyást, néha rosszallást intve fejével. Minden nagyúrnak életét és származatát ismerve, mindenikről valamely jellemző történetet vagy mondát beszélve, boldognak érzi magát, ki így alkalommal mellette állhatott. Ilyes nagyobb ünnepélyeket kivéve Ollósi majdnem egész idejét nagyurak társaságában tölté. Ki reggel hozzáment az első családok ivadékai találánál. Az utcán Móré, Perényi Ferenc és ezekhez hasonló fiatal urak kíséretében járt körül. Az udvarnál kisebb tekintetben álló ifjak s apródok türelmetlenül lesték a pillanatot, melyben vele pár szót válhassanak. A tisztes polgárok vagy más, még szegényebb sorsú emberek sokszor órákig vártak Bakács palotája előtt, hogy a hatalmas férfinak minden alázatossággal egy-egy esedező levelet adhassanak kezébe oly kérelemmel, hogy az illető alkalommal a bíbornoknak, országbírónak vagy a szepesi grófnak átadva hatalmas befolyásával pártolja. Szóval a bíbornok után látszólag nem volt hatalmasabb ember, mint Bakács bíbornok úrnak udvari szabója. Mert ez az, kit olvasóim Ollósi uramban maguk előtt látnak. A szabónak egykori neve Rozgonyi Vala, melyet Rozgonyban születvén Isten és ember előtt joggal választhatott. De a büszke rozgonyiak nem szívesen tűrék e névrokonságot, és azért a tőművész Bakács ellenmondhatatlan parancsához képest Ollósinak nevezé magát, a nemtelen hangú néven azáltal segít, vagy azt mindig sóhajtva mondá ki, míg többek által csak ugyan Hollósinak neveztetett, s idegeneknek itt-ott értésére adhatá, hogy vére Hollós Mátyáséval bizonyos, ha nem is törvényes, legalább annál természetesebb rokonságban van. E kényszerített névváltoztatás azonban annyira nem ronthatá meg eddigi tekintélyét, hogy kegyei az egész ifjúság által most is inkább kerestettek, mint valamennyi rozgonyi együttvéve. Az udvarnál nem volt ember, ki bizonyos tekintetben kegyeitől ne függött volna. Úrfiak, kik a királyról megvetéssel szóltak, nem merték volna Ollósit megsérteni, nehogy ez valamely ruhadarabot bizonyos napra el nem készítve rajtok bosszút álljon. Mit csoda tehát, ha e viszonyok a szabó természetes hiúságát a túlzásig kifejték, s hogy őkinek mindenki annyi fontosságot tulajdonított végre, magát is a legnagyobb fontosságú személynek tartá. Bakács, kit Szabójának méltóságos magaviseletes, leereszkedő modora mulattatott, mindent elkövetett, hogy a meggyőződést még inkább nevelje. És miután Ollósi csak ugyan némi befolyással bírt, és azt mások javára szívesen használta, természetes, a túlzó követelései eltűrettek, és sokan majdnem épp olyan alázatosan szóltak vele, mintha magához a bíbornokhoz közelítenének. A férfiú, itt ezen igen érdekes egyéniség mellett találunk kinek neve, mint akkor őt magát kivéve senki sem hitt, hazánk történeteiben fenntartatott Száleresi Ambrus Vala. Pestnek egyik leggazdagabb kereskedője,
sint ő maga gondolá azon férfiú, ki polgártársainak bizodalmát legnagyobb mértékben bírá, s ki Pesten, amit akart, azt keresztül vihette. A polgári elem nálunk sohasem bírt oly fontossággal, mint Európa egyéb nemzeteinél. A magyar nemes életét a táborban, vagy pusztáin tölté, hol a társas élet kényelmeit nélkülözve, egyszer, mint korlátaitól ment vala. A paraszt a falukon urának földét műveli, s városaink lakosai nagy részben azon idegenekből álltak, kiket Szent Istvántól kezdve majdnem minden királyaink szívesen láttak e hazában letelepedni, és nagy szabadságokkal ajándékoztak, meg részint, mert bennük eszközt kerestek, melyet a lázadásokra hajlandó magyarok fékezésére használhattak, részint, mivel a városok adója a királyi jövedelmek egyik legbiztosabb ágát tevé. Városaink eszerint idegen, az összes nemzettől külön vált elemet képeztek. Mint egy német szigetekként álltak itt a magyar tenger közepette, idegen nyelvvel és szokásokkal, sőt, mint a fennmaradt budai jogkönyv bizonyítja, idegen törvényekkel is. És miután minden törekvésük csak abban állt, hogy magukat az összes haza befolyásától szabadon tartsák, és elkülönözve a nemzettől a király sajátjai, peculium regium maradjanak, a közdolgok vezetésére különös befolyást nem gyakorolhattak. Arra pedig, hogy külön válva a nemzet többi részétől, mint más országok városai, a közdolgok mérlegében hatalmas súlyt képezzenek, a magyar városok sem elég elszántak, sem elég számúak, sem kiterjedésűek nem valának. Minden viszonyok azonban városi polgáraink által nem méltányoltattak. Spest, Buda vagy Kassa polgárai haraggal utasítnak vala vissza mindenkit ki őket arra figyelmeztetni, hogy köztök, Nürnberg vagy Augsburg polgárai között nagy különbség létezik. Polgártársainak ezen csalódásában senki sem osztozott oly nagy mértékben, mint Száleresi, és az egész magaviseletének oly irányt adott, mely helyzetéhez és még kevésbé jelleméhez nem illett, olyannyira, hogy a sok tekintetben tiszteletre méltó ember sokszor nevetségessé vált, főképp miután az elmélet, melyet magának a polgári lét méltóságáról képezett, egyenes ellentétben állott hajlamaival. Nincs nevetségesebb dolog, így szólt Száleres is sokszor barátai között, mintha a polgár minden jött-ment nemes ember előtt bókol. Nincs úr az országban, ki egy pesti bírónál többre becsülhetné magát, s minek alázzuk meg magunkat előttük. Ez volt az elmélet, és a jövő pillanatban valamely úrfi boltjába jött, a földkerekségen nem volt nála alázatosabb ember. A polgárnak nincs szentebb kötelessége, mint hogy városa kiváltságait sértetlenül fenntartsa. Így szólt. S a nádor vagy bakács tőle, mint tanácsbelitől oly valamit kívántak, mi e kiváltságokkal össze nem fért, mégis senki sem tudott kevésbé ellenállani. Benne egyikét azon éppen jobb emberek között nem ritka egyéniségeknek látjuk, kiknek hajlamai az eszménnyel, melyet maguknak követésül választának, örök ellentétben állanak, s kik, mivel minden alkalommal vagy választott elveiket, vagy természetes hajlamokat sértik, szüntelen küzdésben önmagukkal megnyugodni sohasem tudnak. E határozatlanság, melyet mindenki ismert, és azok, kiknek vele dolguk volt, sokszor kárára használtak, miután az, ki gyengeségét ismeri, majd hajlamainak, majd elveinek hízelegve őt bármely irány követésére bírhatá, észrevehető vala. Észrevehető vala Száleresi egész maga viseletén, sőt, arca kifejezésén is, melyeken természetes jóságán kívül csak szüntelen határozatlansága látszott. De természetes jóság, s általán véve elismert becsületessége a jellemszilárdság hiányát elfeledteték, s az udvar és a főurak legkedvesebb kereskedője, minek magát szívesen nevezteté,
megtartá tekintélyét polgártársai között is, kik a méltóságot, melyel aranygombos sötétzöld köntösében körüljárt, szívesen tűrik, éppen mert mindenki tudta, hogy a felsőbbség, melyet magának külsőleg tulajdonít, őt abban, hogy bárkinek engedjen, nem szokta akadályozni. Barkadi Bakkó! Én még egyszer mondom, Buda nem is város! Folytatta Ollósi, miután a tolongás megszűnvén fecsegésében nem akadályoztatott többé. És ha a Dunát telirakják házakkal, és azután még Pestet hozzáveszik, és az egész Rákost cinkotáig teleépítik, még akkor sem lesz több jókor a falunál. A mészáros nevetett, felesége és néhány mások bámultak. Száleresi méltósággal arra emlékeztette, hogy ő maga is eleget utazott, de oly város, mely az egész tért Buda és Cinkota között elfoglalná, mégsem látott. Boroszlóban voltam, Nürnbergben, Ratisbonában, folytatán nagy önmegelégedéssel, melyben Klária osztozott, sőt, Velencében és Génuában is, de így város nem láttam. Nem látott? Elhiszem, kedves Száleresi uram, folytatá amaz egykedven, de volt-e Rómában? Száleresi rossz kedven rázta fejét. Lássa-e, Róma 7 hegyen épült, mint azt minden krónikában olvashatja. És pedig milyen hegyek azok? Rómában, amint tudva van, minden nagyszerű. E hegyek között természetesen völgyek fekszenek, és ez egész vidék tele van építve házakkal. Őszentsége a pápa éppen most egy templomot épített, melybe Pest és Buda minden lakosai egyszerre beleférnének, s a lakosokon kívül még az idevaló templomoknak is fele. Lássa, Száleresi uram, ezt nevezem én azután városnak. Aki hiszi, idvezül, szólt közben nevetve a mészáros, kinek jókedvében a körülállóknak nagy része osztozott, míg Ollósi megvető tekinteteket vette a gyülekezetre. S ugyebár, Ollósi uram, folytatta az előbbi ingerkedve, Rómában nem is mehet ki az ember az utcára anélkül, hogy agyon ne nyomják. Oly tolongás van az utcákon, hogyha valaki sétálni megy, s éptagokkal jön haza, az egész háznép összecsapja a kezét bámulatában. A szabó, ki mint a nagyurak szolgái közönségesen a népre nem kis megvetéssel nézett le, ezen felfogása szerint illetlen tréfáltal sértve érzi magát. De miután szavai igazságának védelmére más fel nem szólalt, ő pedig sokkal szívesebben beszélt, hogy sem a megtámadásra megvető hallgatással feleljen, végre állításának bebizonyításához fogott, és pedig oly emberrel lévén dolga, aki ruháit nem nála varratja, s kin eszerint bosszút állnia nem lehet, sokkal nyugodtabban, mint azt ismert szenvedélyessége mellett várni lehetett, beszédében egyes nagyurak neveinek említése, és az, hogy Rómában volt, a főhelyet foglalta el. És mert kegyelmed Rómában volt, szólt mély hangon egy közelálló pesti tímár, s mert meg lehet pápa őszentsége választásánál jól megtaszigálták, nekünk polgároknak talán még rácia legyen, ha őnagyságai csatlósai közénk verekedni jönnek, s minket feleségeinkkel össze-vissza taszigálnak. Ollósi válaszolni akarta az előbb szólónak szavait oly általános helybehagyás követő, hogy tanácsosabbnak tartá, ha hallgat. Szégyen, gyalázat! Mondta egy kovács, ki ünnepi köntösével mesterségének sötét nyomait el nem takarhatá, midőn kormos kezével fövegét félre nyomá. Mondom, szégyen, gyalázat, amit az urak tesznek! Hétfőtől szombatig dolgozunk, a gyalú fűrész és kalapács késő estig hangzik az utcákon, s a vasárnap kijövünk. S mulatni akarnánk, csak hogy az úrfiak lovaikkal le nem gázolnak, minden inas vagy apró többnek tartja magát polgármesterünknél. Ó, ami csak az volna, szólt egy másik sóhajtva, de tönkre tesznek.
Nekem most is 8 kocsi portékát, melyet társammal Olaszországból hozattam, raboltak ki Veszprém mellett. Jól tudom, kik tették, de mit használ? Még alázatosan könyörögnem kell, hogy csak azt adják vissza, aminek úgyis semmi hasznát nem vehetik. De miért nem mégy a királyhoz? Mondás Száleresi tanácsadólag. Mondtam már, valamennyi pesti kereskedők, skalmárok, veled megyünk, és elég tételt fogunk kérni. Ó, a királyhoz, szólt az előbbi sóhajtó. Minek? És aki tótul vagy diákul nem tud, beszélni se tud vele, és ő oly jó szívű, ha valamennyünket koldusbotra juttatnak, vagy megölnek, sem fog ő megbüntetni senkit. A nádorral, stárnok őnagyságával is szóltam. Ők is azt mondják, jobb, ha nem ütök lármát, úgyse használnak. Na, hát tűrnünk kell. Igen, tűrnünk, mormogta a Mészároskinek előbb végképe egész más kifejezést vön fel. Mi ostobák leszünk, s magunkon segíteni nem tudunk. Ha a nép csak egyszer derekasan megrázná magát, fogadom, sárba potyogna minden féreg, mert rajta élősködik. E szavak, melyek elég fennszóval mondattak, hogy Száleres és a körülötte állók által megértessenek, s melyekre Ollósi, mint az arisztokráciának e társaságban egyedüli képviselője felelni készült, hihető kép kellemetlen vitatkozásokra adnak alkalmat, ha éppen e pillanatban Batthyány Ferenc és Móré László, a királynak ifjú kamarásai, nem közelítenek a híthoz, és megjelenésük által a gondolatoknak más irány nem adnak. A Szabó, mihelyt megpillantá az ifjakat, kik délceg paripáikon a híd felé közeledtek, Mórénak viola és Batthyánynak búzavirág színű mentéi előtt minden egyébről megfeledkezett, és az ifjak megjelenése látszólag kellemes hatást tőn a többiekre is, kik bármi haraggal viseltettek a főbb nemesség ellen, ez ifjaktól legalább azt, hogy szebb két embert alig láthatni, nem tagadhatták meg, főképp miután a nyájas módot szemlélték, miszerint mind a ketten egyes polgárok köszöntéseit visszonzák. Na, mit mond, Száleresi uram? Kiáltott Ollósi örömragyogó arcokkal, midőn a lovasok lovásaikkal együtt a friss palota gótkapuja alatt eltűntek. Látott-e valaha szebb mentét, mint Batthyányé? Vagy oly dolmányt, mint melyet Móré ma felöltött? Csak az kár, hogy a harmadik és negyedik kapcsot nyitva hagyta, pedig kétszer mondtam neki, ez a legújabb divat, nincs is több ilyen, csak Perényi Ferenc őnagyságának küldtem még egyet Nagyváradra. A passzomántot és krepin munkát magam hoztam Olaszországból. Hát a kelme is gyönyörű, szólt közbe Száleresi, mind a ketten nálam vették. Szebb bársony sohasem volt a kezembe, s pedig csak 3 aranyával adtam Rőfét. 36 arany egy mentére csak a bársonyért, fohászkodott a vastag Mészáros nékinek Száleresi Klári éppen egy pár elmélységet beszéle el, melyeket Móré és Batthyányi néhány nap előtt atya boltjában mondtak, csak úgy bánnak vele, mintha szűr volna. Mikor férhez mentem, édesanyám barna tafota ruhát ajándékozott, Rőfe 1/2 arany, de rajtam van, alig merek mozdulni. S ezek az úrfiak még Lóháton is, Bársonyban és Damaszkban járnak. Az egyes itt felhozott tárgyak árára nézve, lásd Engel Geschichte des Ungarische Reichs című munkáját. A bársony a többihez véve még csekésség, vágott szavába egy mellette álló öreg szűcsmesterné. De egy csomó olyan nyuszt, mint minővel Móré úr mentéje prémezve van, az idén 84 arany, s hát még a boglárok. És a ló, szólt közben egy mellette álló öregebb ember. A paripa, melyet ő felsége Som Józsának ajándékozott, mikor Temesi bánnál lett,
100 aranyba kerülsz. Isten engem, az, melyen Batthyány ül, egy denárral sem ér kevesebbet. Bizony jobb lenne, ha minden ringyrony ruha helyett vasat vennének, szólt az imént említett kovács rossz kedven. Most ára lement, egy mázsa rúdvas, egy arany. Pé, ebből a törökök számára hány jó kard és buzogány kerül neki. Adná Isten, hogy a vasat az olasz sejem kelméknél jobban szeretnék, sóhajtott a pesti kalmár, ki előbb kiraboltatása fölött panaszkodott. Rémség, amit tőlem elszedtek. 28 vég finom velencei posztót, melynek rőfe 1-3 aranyig ért. Skarlátot, melynek rőfeért magam 5-5 fél aranyat fizettem. 1 vég aranyjal átszőtt bársonyt, melynek rőfe 16. 2 vég hasonlóan készült damaszkot, melynek rőfe 3 és 5. Megyszín atlacot, melynek rőfe 1 és fél arany volt. 2 vég tebit, 4 vég talitót, fekete és sötétzöld párkányt, melynek rőfe. A szegény kárvallott hihetőkép elrablott szállítmányának egész lajstromát és árjegyzékét mondotta volna el, ha a mészáros által félbe nem szakítatik. Föl se vegye, szomszédom, mondás arcán a jókednek és keserűségnek azon különös vegyüléke vala látható, mely különben szép vonásainak kellemetlen kifejezést adott. Portékája jó kezekbe került, csak valamivel rövidebb úton. Ha a kocsik Pestre szerencsésen megérkeznek, kinek adta volna egy kigyelmed, drága Olmiát? Nemeseknek, főuraknak, nem de? Polgárember egész életében legfőlebb 1-2 ruhára való sejmet vesz. Már ezek mit adtak volna kegyelmednek bíbors aranyos kelméért? Írás, nem de? Vagy akik írni nem tudnak, egy kis keresztvonás? No, ezzel mit nyerne? Igaz, itt állhatna, és ha az urak mellettünk elmennek, testükön láthatá tulajdonát. Elbeszéleté szomszédainak, hogy Bánfi, Drágfi, Lóránfi, és Isten tudja hány ember finek, nadrágja, köntöse, lótakarója, kegyelmet posztójából, bíborából készült, vagy damaszkjából szabatott. De legyek akármi, ha ilyesmi mellett meghízik. Hány urat látok egy naponként ki a húsból, melyet székemből hozatott, egészen nekiízott, én meg nemigen gyarapodom mellette. Ami a legrosszabb az egész dolognál, szólt most Száleresi, ki a mészáros szavainál fejével helybehagyólag inte, az, hogy uraink adósságaikat az idegeneknek kiszokták fizetni. Szerencse, hogy csak Budán, Pozsonyban, Sopronyban és Nagyszombaton rakhatják le holmiaikat, de közülük senki egy fillért se veszít el soha, tömérdek mennyi pénzt hordanak ki. 1508-ban Ulászló Buda, Pozsony, Sopron és Nagyszombat városainak azon jogát erősíté meg, hogy külföldi kereskedők áruikat csak e városokban rakhassák le és adhassák el. Az erről szóló oklevél az Ungarische Magazin első kötet 475. lapján olvasható. Az azért van, szomszéd uram, válaszolt az előbbi szokott mosolygásával, mert az idegeneknek itt Budán többnyire követük van, és nekünk csak királyunk. Ha mi magyarok, mi úgy látszik ma holnap megtörténik, a sok cseh és német között, kik udvarunknál forognak, szinte majd csak követet tartunk, hát talán nekünk is jobb dolgunk lesz. Míg ezen s hozzá hasonló beszélgetések tartottak, mindig több püspök s úr vonult át a hídon, Berizló Péter, veszprémi püspök, s egyszer s mint Horváth Tóth és Dalmátország bánya, a később oly híressé vált Váci püspök, Zalkán László, Péter a Szentgyörgyi és Bazini gróf, ki akkoriban országbíró volt, Telegdi István a tárnok,
Bátori György, lovászmester, s velük mások, kik akkor az udvarnál legnagyobb tekintetben álltak, s kiknek némelyik a nézők között nem éppen kedvező ítéletekre adott alkalmat. Ulászló kormánya oly nyomorultá vált, hogy mindazok, kik közhivatalokat viseltek, a nép bizodalmával nem bírtak, és szélese hazában egyetlen egy népszerű nevet sem találunk. Gyűlölség vagy még több esetekben megvetés, ezek voltak az érzelmek, melyekkel a nép a főbb tisztviselőket tekint, és ha félelem ez érzelmek nyilvánítását néha megakadályoztatá is, legtöbb esetben mindenki tartózkodás nélkül kimondá ítéletei, és ezek nem voltak, mert nem lehettek kedvezőek. Ollósi, ki az egész világot csak saját művészetének szempontjából tekintés ki, addig a haza haladásán nem kételkedhetett, míg évenként új divatú mentéket csinált, és sújtásait új minta szerinti tekervényekben varrá dolmányaira, természetesen egészen más véleményben volt. Azonban sem a magasztalás, amelyel egyes főurakról vagy inkább ruhadarabjaikról szólt, sem a rosszalás, melyel másokat illetett, kik a drága kelméket kontárszabók által elrontatják, nem talált részvétre, s a műértő férfiú csak a gyülekezet női része között talált értelmes hallgatókra, akik majd az egyes kelmék áráról, majd a varrás módról, vagy azon ifjú urakról kérdezősködtek, kik a szép köntösökben járnak, és ezáltal egyik legkitűnőbb tehetségére, a beszéd gyakorlására alkalmat adtak. Az asszonyok úgy látszik, nem osztozkodtak az érzelemben, melyel a férfiak az udvarhoz menőknek majdnem mindegyikéről szóltak. Smidőn a deli Bebek Ferenc és Drágfi János, a főasztalnok fia jöttek, maga a Mészárosné is megvallá, csak ugyan a polgárok között nem lehet ilyen szép fiatal embereket találni. Mire Ollósi azon észrevétel tevő, hogy ez csak annak tulajdonítható, mert a polgárok többnyire rosszul vart ruhában járnak. Főkép Száleresi leánya Klári követi a Szabó előadásait különös figyelemmel. Nem volt az udvarnál főúr vagy asszonyság, kinek nevét s külsejét nem ismerte volna. A polgárleán sokaknak még ruháira is visszaemlékezett, melyeket más alkalommal viseltek, és nem lehetett nagyobb élénséget képzelni, mint amellyel mindazon kis haszontalanságokat végighallgat, amiket Ollósi az egyes urakról elbeszélt, s amikhez ő maga örömragyogó arcokkal egyes kicsiségeket adott hozzá, hogy például ez és ez az úrfi ekkor és ekkor náluk a boltban volt, s neki Klárinak ezeket mondta, mire néhány mellett álló polgárlány irigységébe csak nem elsárgult, és egy-egy idősebb polgár asszony rosszalva rázta a fejét. Nem messze a pesti polgároktól, de tőlük azon szabad hely által elválasztott, mely a várba menő urak kényelmére Bakács csatlósai által őriztetett, egy nagy csapat paraszt fogott helyet. Vadkinézésű, rongyokba öltözött emberek, szűrökkel vagy nyersbőrből készített bundákkal válaikon, részint mezitláb, részint bocskorokban, koldusoknak látszanának, ha fegyvereik nem mutatnák, hogy nem alázatosan könyörögni jöttek. Egy része nehéz bunkókra vagy vasvillákra támaszkodott, mások hosszú rúdra egyenesen fölvert kaszát, vagy szegekkel erősített cséplőt tartottak vállaikon, és az izmos karok, melyek visszacsúszott bő ingujjaikból kilátszottak, mutatták, hogy a parasztos fegyverek bármi karddal megvíhatnak. Ki ez embereket látá, nem bámulhatott a rémülésen, melyet nagy számbeli megjelenésük a városban okozott. S ha már mindeddig semmi se történt, mi Telegdinek és másoknak a kereszthat kihirdetése ellen nyilvánított aggodalmaikat igazolhatá, mélyebben látók már az első napokban sejtíték a veszélyt,
és belsejükben átkozák a bíbornokot ki, hogy a hazát a töröktőli veszélytől megmentse, rá sokkal nagyobbat hozott. A jobbágyok maguk, egyeseket kivéve, még nem gyaníták hatalmukat, s rémülve visszavonultak, mihelyt valamely úrral vagy úri szolgával találkoztak. Szolgaságuk régiebb vala, hogysem a megszokott láncokat oly hamar lerázni mernék. Még távol vala lelköktől az a gondolat, hogy az eddig uraik hasznára forgatott kaszát és cséplőt ellenük fordíthatják. És az egyetlen általános érzemény, mely e durva szíveket dobogtatá, a számos közöttük forgó barátok és plébánosok által nevelt vallásos lelkesedés volt. A parasztok hallgató álltak a híd mellett, csak olykor midőn a fényesen öltözködött uraknak, valamelyike mellettük elment, kérdezé meg egyik vagy másik szomszédjától az átmenőnek nevét. Ilyenkor a tömeg között halk mormogás vala hallható, melyet azonban rövid idő múlva ismét csend váltott fel. A nagy házak és az urak fegyveres szolgái úgy látszott szüntelen félelemben tartják az egész tömeget. E sokaság között, melyre az által ellenében álló polgárok néha aggodalomteli tekintetet vetének, leginkább két, az első sorban álló férfi vonná magára a nézők figyelmét. Az egyik magas alak, kinek halvány arcát sötét papiköntöse még inkább kitünteti, a másik középnagyságú, de izmos férfi, és öltözetéről s fegyvereiről ítélve székely. Az első nemrég foglalá el helyét, és figyelme úgy látszott inkább arra volt irányozva, ami körülötte mondatott. A másik reggel óta nem mozdult a hídtól, és minden átmenő előtt levonva süvegét a mellette állóktól halkan nevük után kérdezősködött. E férfiak, akiknek elsőjénél egész személyessége, a másiknál a nyugtalanság, melyel valamire várni látszott, mindenki előtt feltűntek. Rég magukra vonták sokaknak figyelmét, azonban a polgárok között senki sem ismeri az idegeneket. A bíbornok és Dózsa mindjárt itt lesznek, kiállta egy szürke barát ki tolongva a hídigért. Ő eminenciája most végezte a miséjét. És e szavak, melyeket távolról hallatszó zaj követett, minden gondolatnak új irányt adtak. Mennyivel közelebb jött a lárma, és az éjen kiáltások, annyival nagyobbá vált a kíváncsiság. És az érsek huszárai, kik kocsiját megelőzték, alig bírták szétoszlatni a népet, mely Szent György piacát eltölté. A hat fehérlótól vont roppant aranyos kocsi, melyet Bakács Rómából hozott magával, s melynek ajtóin Dávid királynak Góliáttal harca és Sámson hős tettei a Szentírásból választott egyéb előadásokkal valának lefestve, nem kis bámulásra ragadá budaiakat, az aranyozott kereszt, melyet egy kanonok a bíbornok, mint pápai legátus előtt hordott, szinte nem maradt észrevétlenül, s az asszonyok ájtatosan hajlongtak az áldás előtt, melyet az ősz érsek kocsijában osztogatott. A fő figyelmet azonban egy egyszerű, sötét köntösbe öltözött férfi vonta magára, ki a bíbornok kocsija mellett lovagolt. Dózsa György. Éljen, Dózsa! Éljen a székely vitéz, a törökök ostora! Megszabadítunk, így hangzott mindenfelől, s a roppant zaj között alig hallatszottak egyes hangok, melyek mint egy könyörületből a bíbornokot is üdvözlék. Minden lelkesedés ragadós, valamint számtalan ember van, kit akármi szép tett vagy művészi csuda, melyet maga lát nyugalmából kiragadni nem tud, úgy, ha körülöttünk másokat lelkesülve látunk, csak kevés tud nyugodtan maradni, s kétségen kívül ennek tulajdonítható, hogy a taps,
melyben a vitéz székely részesült, oly általánossá vált, de ez mindegy vala, reál nézve, és ki arcának kifejezésére nézett, láthatá hatást, melyet-e váratlan fogadást tett rá. Egy szegény székely, ki csak testi erejének és bátorságának köszöné, hogy a közkatonák sorából kiemelkedett, és ki most egyszerre győzelmes királyként fogadtatik, aki előtt mindenki leveszi a süvegét, kit az apa gyermekének például mutat, kire minden erkéből szép szemek tekintenek, hogy ne érezze szédelegni a fejét, hogy ne tartsa magát nagy férfinak, ha ezrek által annak kiáltatik ki. Dózsa sokszor érzi a sors igazságtalanságát. Vidőn a harcmezőn ő küzdött legbátrabban. Más nagyúr fia jutalmaztatott meg. Vidőn ő kapott sebeket, a babér másoknak osztatott. Minden lépés, melyet eddig katonai pályáján előbbre tett, óriási küzdelmek díja vala. Miként jusson eszébe, hogy a sors kedvezve és igazságtalan marad, és hogy érdeme, mely eddig nem méltányoltatott eléggé, most túlbecsültetik. Amit a legnagyobb veszélyek között sem tapasztalt soha, Dózsa most remegni érzi tagjait. Nagynak s boldognak, nemzete első férfiának érzi magát e pillanatokban, keblét száz nagy föltétel dagasztá szíve dobogott, mint a meg akarna szakadni örömében. György, így hangzott egy szó a tömeg között, miről a bíbornak kocsia a híthoz ért. Dózsa arra nézett, és a székelyt, kire olvasóimat imént figyelmeztetém, meglátva kinyújták kezét, de a tolongás nem engedi, hogy ez a feléje nyúló kéz megragadtassék, és az ünnepelt vitéz eltűnt a sötét kapuívek alatt, míg a másik arcán lefolyó könnyeit törlé. Ismeri Kend Dózsát? Kérde a körülállók egyike a hátra maradottat. Ki miután Bakács utolsó lovasa sem vala többé látható, még mindig a kapura függeszték könyvtelt szemeit. Tulajdon testvérem, szólt a másik örömragyogó arccal. Ó, miért nem él szegény apánk, hogy e pillanatnak tanúja lehetett volna? A nép miután kíváncsisága kielégítetett, ismét kisebb csoportokra oszolva vár pillanatot, melyben Dózsa a királytől visszajön. Nézzünk be mi is a királyi palotába.